A vásárba hívogató gyerekek műsora látható. Elő a sok garassal, ne menjenek üres kassal. Debrecenbe kéne menni, újba kakas kéne venni, vigyázz, kocsis, rúgas, raggas, kiugrik a raggas. Debrecenbe kéne menni, újba kakas kéne venni, vigyázz, kocsis, rúgas, raggas, kiugrik a raggas. Gyere velem a vásárba, menjünk oda hamarjába. Vehetsz majd ott minden szépet, ha nincs pénzed, csak nézed. Tessék, tessék, jó portéka, egynek sincsen maradéka. Ma még vehet, holnap mehet. Erre, erre, ifi asszony, más gondosan ne hallgasson. Ma még vehet, holnap mehet. Gyerekek, gyerekek, szeretik a percet, sósan, sósan, jó ropogósan. Aki vesz, annak lesz, aki nem vesz, éhes lesz. Szeretnek vegyenek, frissek, még melegek, sósak, ropogósak, szépen mosolyósak. Mennyiért adja a percet, asszonyság? Én annyit nem adok? Én adok. Nem adunk értelmet, nincs annyi garasuk. Kettőért ide adja? Nem. Hát akkor nem veszünk perecet. Köszönjük szépen, adj el másnak a perecet. Olcsó az alma, itt van halomat, aki veszi, meg is eszi. Olcsó az alma. Kellene a gyerekeknek valami mézes bábot is venni. Hol lehet ilyet Mézes kapni? bábot vegyenek, tükrös szívek szépen, ide néz, oda néz, fele cukor, fele méz. Sütni kellene süteni, de vajon hol kapok-e a vásárban? Nem eladó a túrócska, nem eladó, nem eladó, csak a vásárban. 3 forint 20 a csile ára, ne teszem az asztalra. Csere-bere fogadom, többet vissza nem adom. Aki lovát eladja, többet vissza nem kapja. Még? Egy kis malac. Egy kis malac, röf, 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 trombitája, töf, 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 trombitája, vikormánya, földet túlja, töf, töf, töf. Ez a melon piacra ment, ez itthon marad, ez kap finom pecsenyét, ez semmit se kap, ez a kicsi visít nagyot, új, éhes vagyok. Pont és szöknék haza ezt a malacot, de venni kellene trombitát a gyerekeknek. Kis trombitát vegyenek, pirosat, fehéret, lilát, sárgát, kéket, mézes bábot vegyenek, tükrös szívet szépen. És ez mennyi életja? 10. Nem lesz. Nagyon ügyesen alkudoztál, lányom. Nincs annyi pénzünk, hogy megvenni. De a kist is meg kellene köszörültetni. Van egy köszörűs? Kutya, kutya szán, szalad igazán, igazán, köszörűs vagyok én, kutya szánon futok én. Hát ezt a kist jól megélesztek. El tudom majd otthon a tyúknyakát vágni. Lehet főzni. Tehát, igen. Figúr fia. Figúr fia. Régúr fia, hölgyek, lányok, gyerekek, gyertek, gyertek, vegyetek. Van itt minden csizva, fűzra, kalap, gyertek bátran, a kutya nem harap. Micsoda jó Itt síznak. az mennyire legyen? 10 garas. Nem. Hát, annyit nem adok. Lehet 20. Mit De csinálja? venni kellene valami kis autót a kicsi gyereknek. Na, Vajon hol van a kis autó? vigyétek a kis autókat, figurákat, újságokat. Napsütött egy gyümölcs mosolyog, jut belőle, ne kapkod. És ez mennyi adja? 1 forint. 1 forint. Akkor
akkor te ezt megveszed, neked már nincs is több pénzed, hiányom, mert nem tudsz vásárolni. Ha megosztáljuk az uramnak a gatyamadzagja. Asszonyok, gatyamadzag, pendermadzag, rövid madzag, vastag madzag, keskeny madzag, sárga madzag, rövid madzag. Nem dicsérem, jól megbírom, tessék kérem, erre, ifjasszony, már boldosan hallgasson. Ez nagyon jó lesz az uramnak, biztos meg tudja kötni a gatyáját. De a gombot is kellene ráadni, mert leszakadt a gomb. Gombot vegyenek, 2 garas az ára, gyíkes, mint a fába, szép lány, ilyen tűz magára. 2 garas az ára, gombot vegyenek. Ezt a szíveskéket megírhatja? Egy garas. Neked már nincs garasod, hiányom, de már nem tudsz vásárolni, erre ne egyáltalán. Vegyen meg nekem valamit. De valahol venni kellene vásárolni. Hiányzik nekem. Kendő. Kendőt, menjünk már nézzük meg a kendőt.